Bizonyára okozott már nehézséget nektek is, hogy amikor a mobiltelefonotok hátlapi, jobb minőségű, jobb felbontású kamerájával próbáltatok selfie módban videót készíteni, mondjuk rádiós témában, akkor abban a nehézségbe ütköztetek, hogy mivel a hátlapi kamerával ellentétes irányban van a telefon kijelzője, ezért nem láttátok, hogy mi is pontosan a képkivágás, és hol vagytok ti a képen. Na, hát erre van egy nagyon jó megoldás, amit szeretnék ma nektek bemutatni, ez pedig ez a SmallRig vezeték nélküli videómonitor. Tartsatok velem! Na de nézzük, mit rejt a csomag, ami megérkezett. Tripontól rendeltem, alaposan becsomagolták. Tehát SmallRig Wireless Monitor for Phone, azaz telefonokhoz használható vezeték nélküli videómonitor, most az iPhone-nal használva. Nézzük a kicsomagolását. Ezen gyorsan túlesek. Mit rejt a doboz? Magát a monitort, dokumentációt, alaposan becsomagolt eszközöket, egy USB-C kábelt, egy remote Bluetooth-os távirányítót. Lássuk. Remote Bluetooth-szal kapcsolódik a magához a telefonhoz, nem a monitorhoz. Magyarul a telefon kameráját tudjuk távirányítással indítani, illetve fotókat tudunk készíteni. Klasszikus kis Bluetooth-os egység, szigetelő fóliát, ha eltávolítom, nagy nehezen, akkor már el is indul a párosítás magától. Na, majd a később összerakjuk. Itt van ez a kis vakupapucsba illeszthető állványcsavaros rögzítő, és az USB-C kábel, ami a monitor töltéséhez alkalmas. Szokásos termékleírások, garancialevelek. Ez online is fent van PDF formátumban a gyártó honlapján. De nézzük magát a monitort. Jó becsomagolták. Wow. Ő az SmallRig Wireless Monitor. Állványcsavarhely az egyik oldalon, a hosszabbik oldalán. Ide tudom ezt a kis vakupapucsos állványkát felszerelni, ami ugye több irányba hajtható. Itt a SmallRignek a saját MagSafe-es csatlakozója mágneses, illetve az USB-C töltő, a képernyő fényességállítás és a kibekapcsoló gomb. Most pedig következzen az unboxing legfontosabb eleme, amit ki nem lehet hagyni. Na, ha ezen is túl vagyunk, akkor kapcsoljuk be a készüléken. Hosszú, körülbelül 3 másodperces nyomvatartásával a bekapcsoló gombnak már fel is éled a készülék. Elindít egy Wi-Fi jelet, amit a telefonon megtalálhatunk SmallRig néven, sugároz Wi-Fi jelet, és a szokásos standard password-el az 12345678-al csatlakoztatni tudjuk a telefont a wireless monitorhoz. Ez pillanatok alatt megtörténik. Ezután már csak a tükrözést kell elindítani, és a telefon képe, a telefon kijelzőjén szereplő kép megjelenik magán a vezeték nélküli monitoron is.
Miután csatlakoztattuk Wi-Fi-n keresztül a két eszközt, nézzük meg, hogy a Bluetooth-os távirányítót is megtaláljuk-e a telefonnak a rendszerében. Ehhez tulajdonképpen nem kell más tenni, mint elindítani a Bluetooth kapcsolat menedzsert a telefonon, megtalálja a shutter, azaz kioldó gomb néven, Bluetooth-on csatlakozott. Ezt követően, ha a kis távirányítón megnyomjuk a kamera gombot, annak függvényében, hogy videó vagy fotó módban van a telefon, vagy videót indít el, következő megnyomásra megállít, vagy fotókat tudunk készíteni vele. Igen, tökéletesen működik a Bluetooth-os kapcsolat. Tehát Wi-Fi-n kapcsolódtunk, Bluetooth-on kapcsolódtunk. Nézzük meg, hogy mit tud még maga a monitor. Ugye van rajta a képernyő fényerejét állító gombok, ami 3 lépésben, 3 különböző fényerővel tudja a kijelzőt változtatni. A legalacsonyabb tűnik a legkontrasztosabbnak számomra most. Amennyiben nem egy állványcsavarral szeretnénk használni ezt a monitort, hanem ami a fő funkciója lenne, hogy MagSafe-fel csatlakoztatjuk az iPhone-unkhoz, akkor csak oda bigyeztjük igazából a telefon hátuljára, és tökéletesen megtartva egy külső selfie monitorként a hátlapi kamera képét sugározva láthatjuk magunkat, ezzel megoldva azt a problémát, hogy a hátlapi jobb minőségű, jobb felbontású kamerát is tudjuk használni úgy, hogy közben látjuk magunkat a kijelzőn. A gyártó, a SmallRig a saját honlapján is bemutatja ezt az aránylag új terméket, ez körülbelül 2 hete lehet kereskedelmi forgalomban. Egyedül egy videót találtam róla, egy angol srác készített róla bemutatót és unboxingot. Úgy gondolom, hogy emiatt érdemes is most a magyar verziót megcsinálni. Stabil összeköttetést ígér 10 méteres távolságon belül, nagy felbontású szinkronizációt, jelentsen ez bármit is, akadásmentes kapcsolatot telefonokkal, legyen az Apple iOS vagy Android. 2 órás akkumulátoridőtartam 1500 mAh-es akuval. A 2 órát teljes fényerő esetén írja, SmallRig Lab jelentése alapján. Hát igen, ez a manuálban 3 óra, valószínűleg nem full brightness-szel végezték. Biztonságos mágneses kapcsolat van a MagSafe-en keresztül, ultra erős mágneses tartás, 2500 GS, ez gondolom grammot jelent, tehát 2,5 kg tapadó vonzó erő van a mágnesben. Végezetül még annyit, honnan tudjátok beszerezni ezt a hasznos kis eszközt, hogyha videógyártásban gondolkodtok, és mobiltelefonnal szeretnétek a hátlapi kamerát használni úgy, hogy közben látjátok is, hogy mi történik a felvételen. Én a Tripontól rendeltem, annyira új a készülék, ahogy említettem, hogy még értékelése sincs a forgalmazó honlapján. Készülék egyébként 32.901 forintba kerülésre, rendelésre tudják beszerezni. Ez nálam körülbelül 1 hetet jelentett. Remélem tudtam segíteni a termék bemutatásával. Maradjatok velem, kövessétek a csatornát, viszlát!